Szép jó napot kívánok mindenkinek, én Tensi vagyok, és ez itt a legújabb videócsatornámon. Na szóval beszélgessünk egy kicsit, mondjuk arról, hogy miért jó animézni, mert hát az animézés szerintem egy nagyon jó dolog. De velem ellentétben van egy nagyon-nagyon-nagyon nagy tábor, az nagyon sok ember, akik úgy gondolják, hogy az animézés csak rossz hatással van az emberekre, a gyerekekre, a nőkre, meg mindenkire, még a kutyákra is. Na de nem ez a lényeg. Én úgy gondolom, hogy mindenki néz valamit. Szóval nincs olyan, hogy én nem tévézek, vagy akármi, mindenki néz valamit. Pankrációt, szappanoperákat, vagy hentájt. Na de mindegy, az a lényeg, hogy mindenki néz valamit. Én mondjuk, és egy csomó ismerősöm, meg barátom animézünk. És szerintem ezzel nincsen semmi baj. Csak amikor mondjuk beszélgetek valakivel, és ahhoz jutunk, hogy te amúgy mit szoktál csinálni szabadidődben, vagy mi a hobbid, kicsit félve mondom azt, hogy mondjuk animéket szoktam nézni, és mondjuk YouTube videókat szoktam csinálni róluk, mert akkor azt fogják mondani, hogy wow, kemény életed lehetett, ja, rahagy meg, de elmondom nektek, hogy én miért szeretek animét nézni, szerintem mi a jó dolog benne. Szóval kezdjük el. Szerintem az animékből sokat lehet tanulni, nem csak a nyelvről vagy a japán kultúráról beszélek. Ugye sok szereplőt láthatunk, akiket, hogyha meglátunk, egy kicsit jobban megismerjük őket, akkor az egyik ismerősünk jut az eszünkbe. És akkor most jön az, hogy hé Tensi, ezzel mit akarsz mondani, hogy vannak rózsaszín hajú ismerőseid hatalmas szemekkel orr nélkül? Nem. Azt akarom mondani, hogy az animékben sokszor jól mutatják meg az emberi érzelmeket és gondolkodást, mint mondjuk a hétköznapi embereknél. És akkor mondjátok, hogy de minden sorozatban így van, meg a filmekben is. Tudom, de a mai világban mindenki Marichuit meg Don Hozi Miguelt néz, és azok túl dramatizálják a dolgokat. És ez miatt sokat iniribat. Jó, bocsi, ezt azért visszavonom. Na jó, meg az olyan felnőtt is nagyon sok, aki ezek miatt mondjuk túl sokat várnak el az emberektől, mondjuk a nők, akik nézik ezeket a szappanoperákat, hirtelen sokkal nagyobb romantikát akarnak a férjüktől, és mondjuk sokan elválnak ezért, vagy ki tudja. Értitek? De mondjuk, hogy jutottam el idáig? Mindegy. Az a lényeg, hogy az animékben intelligensebb, kiszámíthatatlanabb és izgalmas sztorikat láthatunk, ami szerintem sokkal jobb. De ez nem elég, még japánul is megtanulhatunk mellük, és még egy kicsit tanulhatunk a kultúrából is, ami szerintem csodálatos. De nem csak ez a jó benne. Ugye az emberek, akik nézik az animét, általában úgy hívják őket, hogy otakuk. Akik túlságosan elviszik az animék, azokat már viabunak hívjuk, de azokkal is nincsen semmi baj. De ebben csak azt akarom mondani, hogy az otakukkal könnyen ki lehet jönni. És talán ez az egyik legjobb dolog az egészben, hogy könnyen tudsz olyan barátokat szerezni, akinek ugyanaz az érdeklődési köre, mint neked. És ez a jó, hogy az otakuk tényleg nagyon hamar barát. Jó, nehezen nyílnak, de miután beszélgetsz velük egy kicsit, hogy egyáltalán megszólalnak, akkor könnyen össze tudsz velük barátkozni, és könnyen elfogadják a másikat. Ezt szeretem bennük a legjobban. Mert hé, hogyha most nem igazat mondanék, akkor most nem néznéd ezt a videót. Na látod? Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, iratkozz fel, mert minden héten csinálok újat, és írd le nekem kommentben, hogy neked mi a hobbi, és mi az, amit szeretsz az animézésben. Köszönöm nektek még egyszer a figyelmet, és sziasztok!